ejteni a bőrgombát. Használj Canesten Plus-t a különböző testrészeken, hogy megszabadulj a bőrgombától. Canesten Plus. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. A Német Szövetségi Biztonságpolitikai Akadémia elnöke szerint a sorkatonaság visszavezetése nem elég, hosszabb munkahetet is javasolt. Wolf Jürgen Stahl egy podcast műsorban kiemelte, hogy bizonyos ágazatokban a heti 48 órás munkaidő lenne észszerű. A vezérőr nagy úgy vélte, a civil és katonai felkészültség támadás esetén nem biztosítható pusztán önkéntes alapon, és hozzátette, a hadsereg modernizálása nem csak több pénzt igényel, hanem időt is a katonák kiképzésére. Észtország 2027-től 12 hónap. Itt van ez a fantasztikus gól még egyszer, és aztán mindjárt rá is köthetünk a következőre, mert hát Varga Barnabás is fejlődött, neki mondjuk alapból is a top szinten volt, de hogy most már európai szinten is kiemelkedő, ezt minden adásban elmondjuk. Mondjuk én ezelőtt a Varga Barnabás gól előtt azt a 45-50 méteres keresztlabdát is kiemelném, ami oda 50 év óta úton vagyok maga felé. Kimondott és kimondatlan érzések. Nagyon boldogtalan velem. Nagy vallomások. Te miért nem mondod már nekem soha, hogy mennyire szeretsz? Egyszer már mondtam, majd Zorka változik. Magyar filmek. Szívhez szóló pillanatai. Még találkozunk. Melyek nem maradnak. Ezek szerint bármikor ránk törhet. Azt adja a jóisten. Meghitt történetek az ünnepek alatt a Dunán. 11 néhány év, amikor szabadúszó voltam, se szeri, se száma nem volt azoknak a feladatoknak, amivel megkerestek. Rendeztem, játszottam, és akkor kezdtem a televízióval is különböző dolgokat csinálni, ami között a terelésben több kilométer hosszan kell araszolgatni. Az ellenkező